erdőbe érkeztünk, és milyen sok állat lakik itt. Az egyik állat például zöld, lapos, négy lába van, és óriási száját tátogatja. Szép állat a krokodil, minden este bekakil, bekakil, bepisil. Szép állat a krokodil, bekakil, bepisil. Szép állat a krokodil. Hú, de udvariatlan krokodil, inkább tovább megyünk. Most látok egy állatot, ami hasonlít egy lóhoz. Négy lába van, de fekete-fehér csíkok vannak rajta. Mi lehet az? Szép állat a zebra, nincsen gondja a zabra, hogyha elfogy zabráj. Szép állat a zebra, hogyha elfogy zabráj. Szép állat a zebra. Most meglátok egy állatot, ami hasonlít egy egérhez, de sokkal csúnyább, szürkébb és hosszú farka van. Mi lehet ez az állat? Szép állat a hódpatkány, üldögél az útpatkán. Útpatkán elpatkolj, szép állat a hódpatkány. Útpatkán elpatkolj, szép állat a hódpatkány. Ez meg mi lehet? Hasonlít egy hörcsökhöz, óriási pocakja van, hosszú fogai, és teletömte a papazacskóját ennivalóval. Szép állat a pocok, minden reggel kocog, így lemegy a pocok. Szép állat a pocok, így lemegy a pocok. Szép állat a pocok. Hűha, látok egy nagyon veszélyesnek tűnő állatot. Óriási sörénye van, és azt mondja, hogy szép állat az oroszlán, felfal minden korosztály. Kedvence a kamaszlány. Szép állat az oroszlán, kedvence a kamaszlány. Szép állat az oroszlán. Most meglátok egy medvét, de milyen furcsa medve. Se nem jeges, se nem barna, hanem fekete-fehér foltok vannak rajta. Szép állat a panda, csak egy kicsit randa, ezért nem jár strandra. Szép állat a panda, ezért nem jár strandra. Szép állat a panda. Sziasztok! Négy vándor. A világ végétől 9 lépésnyire, de az is lehet, hogy 10-re, volt egy hegy. A hegy mögött egy icipici patakocska folydogált, amiben mákszem nagyságú halak játszadoztak. És olyan kicsi békák ugrálták a partján, hogy csak a szél és a falevelek látták őket. A hegy se volt valami óriási, a verebek gyalogláb mászkáltak át rajta, és amikor a túlsó felére értek, még akkor is kedvük volt ugrándozni. Nem lehetett nagyobb, mint egy jókora kavics. De igazi hegy volt, és igazi volt az a cérnaszálnyi ösvény is, ami a hegytől az erdőig vezetett. Ez az erdő már nem volt olyan kicsi, mint az ösvény, a hegy s a patak. Akkora lehetett, mint mifelénk az erdők. Vidám élet volt az erdőben, de legvidámabban 4 testvér élt ott, akiknek az erdő közepén volt a házuk. A 4 testvér neve tavasz, nyár, ősz, tél. Azt elfelejtettem megmondani, hogy mindez a világ elején volt így. A világ elejétől is csak 10 évig és 3 napig. Mert 10 esztendő és 3 nap múltán a 4 testvér összeveszett. Azt hiszem, azon vesztek össze, hogy melyik madár tud nagyobbat ugrani, a veréb vagy a rigó. A tavasz és a nyár azt mondotta, hogy a veréb. Az ősz és a tél azt mondta, hogy a rigó. Hiába kérdezték a lepkéket, az ösvényt, meg az icipici patakot, egyik sem tudta megmondani, melyiknek van igaza. Így történt aztán, hogy a tavasz így szólott a testvéreihez. Ezen mi elveszekedhetnénk a világ végéig is. Én inkább elmegyek közületek, és ezzel aztán el is indult a kis ösvényen, át a kavics nagyságú hegyen és az icipici patakon, míg csak a világ közepére nem ért. Beletellett vagy 3 hónap, amíg visszajött az erdőbe. Akkor aztán eldicsekedett testvérének, hogy mennyire örültek neki az emberek. Mindenki azt mondta, hogy a tavasz a legszebb a világon. Ezt bizony nem hagyta a nyár. Ő is útra kelt, és ő is dicsekedve tért vissza. Én hozzám bizony így szóltak az emberek. Te vagy a legjobb, te vagy a legkedvesebb. Te érlelted meg a búzánkat, hogy lisztet őrölhessünk belőle, hogy kenyeret süthessünk a lisztből. Hát, ha így van, én is útra kelek, gondolta az ősz. És nem is gondolta kétszer. Túl volt már az erdőn, hegyen, patakon. Aztán, mikor visszatért, így szólt. Láttátok volna, hogy örültek nekem az emberek. Nem is csoda, mert teli tarisznyával mentem közéjük. Vittem nekik szőlőt, diót, almát, körtét. A tél se hagyta magát, ő is útnak indult. Szaladtak előtte a szelek, hogy hírül vigyék érkezését. Visszafelé is pajtásával a szelekkel jött.
s álló nap arról mesélt, mennyire örültek a gyerekek a hónak és a jégnek, s mennyi ágat tördelt az erdőkben, hogy legyen mivel fűteniük szegényeknek. Álló napig ezt mesélte, de már csak ketten hallgatták, a nyár és az ősz. Mert a tavasz közben újra útra kelt, s azóta is így vándorolnak, mióta világ a világ. Azt a szép még egy rókában is ég.